Sziasztok! A mai nap egy olyan különleges videó lesz, hogy reagálni fogok 2 videóra, amit kaptam Martintól, mind a 2-t tőle kaptam, és mind a 2-nek végül is ugyanaz a tematikája, csak 2 külön live-ból csinálta, és ha jól tudom, akkor még szeretne csinálni, nem tudom, mindegy. Úgyhogy ezt szeretném veletek megnézni, mert úgy döntöttem, hogy jobb szerintem neki is, hogyha látja a reakciómat rá, meg most nyilván így talán ti is jobban megnézitek ezt a videót, mint hogyha csak úgy belinkelném valahova, hogy ezt csinálta nekem. És ha a jövőben valaki szeretne még nekem videót csinálni, akkor nyugodtan csináljon, és küldje el, és akkor majd esetleg azt is meg tudom nézni. Na, nagyon kíváncsi vagyok. Kicsit félek is, hogy milyen hülyeségeket csináltam, remélem nem sokat. Nézzük. Remélem nem lesz nagyon hangos, vagy halk, vagy nem tudom, mindegy. Hogy kell itt bármit is csinálni ezzel a szerencsétlen, ja így? Jó, ez a jól kezdődik, ez tipikus. Milyen hangja volt. Tehát vannak itt nekünk ilyen... kicsit kövérnek tűnik a csajszi. Vagy csak ebbe a... vagy ez lehet ez férfi... amúgy ez lehet férfi ruha, mert most direkt kivettem, hogy mind a 2-t mutassam. Mindegy, hát gyakorlatilag így meg tudom nektek mutogatni, mert remélem valakit érdekel is. Kisminken jó, az tanyára parasznak. Hát jó az úgy. Azt később is tudom változtatni, Marci, most ezzel ne húzzuk. Ez jogos. Kicsit ilyen divatosabbak, tehát hogy össze kell illeni a kiegészítőknek, ugye? Tehát az ők, meg a... Tudok én dolgokat? Amúgy nem. Tehát én meg a divat, megint szemüveges lett. Tehát, hogy ő, amikor beköszönt a forróság, akkor így a melegtől biztos így kidüllednek a szemei, vagy nem tudom, és így elromlanak. És így rossz lesz a látása, vagy nem tudom, hogy mi történik. Éjszakára meg azért kell neki szemüveg, mert addigra már egész nap már elfárad a szeme, és megint rossz. Ez nem tud este olvas. Ez most a meleg ruha. Mindegy. Most jön a lényeg. Ezt kéne beállítsam, hogy ő egy nőnemű nő, nem? És akkor vagy ő a... tehát, hogy... Jó, én kérek elnézést ezért az egész történetért. Hát ezt lennék én, igen. Jó, nézzük meg a következőt. Is berakja. Vannak bajok. Nálam valami nem... Ja, pisilaló! Nem tudom, láttatok-e? Mindjárt visszatérek. Jó. Nem tudom, kiben van meg még az emlék, amikor a félkijelzőt kitakarja az, hogy kicenzúrázzák, hogy a köszönöm! Köszönöm! Nem ebben a Simsben nyilván, nem az előzőben. Tehát, hogy egy az, hogy miért. 2, miért? 3, Enikő lesz, őt Enikőnek nevezzük, mert ő meglátta sok embert és szívrohamot kapott, úgyhogy elnevezzük Enikőnek. Na, de miért? Várjatok. Az hittem, hogy... Igen, tipik. Így tökéletes, ő Enikő. Hát ez meg tépózol állandóan. Tehát látod, Marci, tegnap említetted, hogy Sims meg tépóz, és azóta ez történik. Soha életemben nem volt velem ilyen. Soha. Tényleg soha. Rámoztad a tépózátkot, nézd meg. Amúgy menjünk is majd mindjárt lovagolni, mert halljátok, én amúgy teljesen el vagyok halva azon, hogy ledob a ló, meg ilyen. Hát akkor hajrá. Na, Éljük, hogy eltűnik, mert már kezd nagyon idegesíteni. Kibanolom, felgyújtom, nem tudom.
egy résszel ezelőtt, ami pár napja volt ráadásul, beszéltük meg, hogy nukuromantika. És akkor egyből már ő lesz a csaját. Nem játszunk. Flashback. Ó, ő ki? Ő jól néz ki. Vagy hát így hátulról. End of flashback. Ja, már a csávó úgy döntött, hogy elege volt a betűs élet, a nagy betűs életben, mert az egy nagy betű volt, az egy nagy tény volt. Ez egy vicc volt, nem? Hozzás közben sem. Nem akarom tudni. Te akarom. Jaj, ez kész! Hát, ez miért jó amúgy, és ezt kitalálta ki? Na jó. Jó. Na jó. Megmoshatod. Olyan messze van a WC szegénynek, hát sívja a természet, hát nehogy már. Jaj, ne! Hova rakjam? Jó lesz itt. Persze a kapuba, tehát hogyha már nem bírod ki hazáig, érted? Az is WC, wow. Jaj, nem ezt akartam, ezt mindig elfelejtem. Na. Hát, mi az, hogy... Meghalok. Ezt most látni akarom, hogy ez így amúgy is ki van cenzúrázva úgyis, de hogy ez úgy mégis hogy? Körbenéz, hogy aha, hogy jó, oké, nem látja senki? Azaz. Csak a Marci kedvéért, meg körbenézünk, hogy aha. Hát ez zseniális volt. És büdös lett a bokor. Na jó. Kiégek. Ez zseniális. Ez úgy, ahogy van zseniális. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy így összeszedted ezeket. Amúgy eskü volt, amit már így el is felejtettem. Tehát annyira így random jönnek ezek a dolgok, hogy így nem tudom, valahogy így nem is emlékszek rájuk, aztán így jó visszanézni. Hát ha tényleg úgy lesz még ilyen live, és szeretnél csinálni, akkor megköszönöm. Ez egy élmény volt. Meg ha bármi máshol így bárki szeretne csinálni, azt is szívesen fogadom. Hú. Remélem nektek is tetszett a linkbe, igen, a linkbe. Szóval a leírást oda rakom a linkbe, jó? Szóval a linkeket oda teszem a leírásba, hogy azért majd legyetek annyira kedvesek, rendesek, léci, hogy majd nézzétek meg az eredeti videót, vagy videókat, mert hát nyilván az alkotóé az érdem. Esetleg dobjatok oda lájkot, ilyesmi, iratkozzatok fel, úgy gondoljátok, hogy ezt ti tudjátok. Köszönöm, hogy itt voltatok, legyen cicasztikus napotok, cicasztok!